Okay. Thank you. Jó estét kívánok! Szeretettel köszöntjük a kedves vendégeket itt a teremben, és egy emelettel följebb, és az úgy tűnik, hogy a Pedro Arrupe teremben is a nagy érdeklődés miatt a hang és a kép átvándorol, hogy szóval mindannyiukat, akik itt vannak, és akik a televízión keresztül online nézik azonos időben. Szeretettel köszöntjük. Most welcome, Father Bulad. First time this year. First time was in 1990, I think, or something. It was 1991, yeah, when 91. the first book was published in Hungarian, yeah. And most welcome also the journalists who are here now on the invitation of the people of the new city, or the neue Stadt, or Focolare. So 25 journalists are here the same day, today, this evening, and next day also, and the topic is the same, journalists on migrations in Europe. Tehát szeretettel köszöntjük a meglepetés vendégeket is ezen a szép estén. Az újságírók, a katolikus újságírók a migrációs problémával a mai Európában. Éppen holnap lesz egy ilyen zártkörű műhely munkájuk, és ma este már ismerkedtek a várossal, a múlttal, és sikerült, hogy a két alkalom összejöjjön, és majd az atyának, Bulad atyának, kedves vendégünknek az előadása után rövid expozéval ők is hozzájárulnak az est tartalmához. Egyben szeretném hirdetni, mint a Párbeszéd Háza vezetője, nem mondtam a nevemet, bocsánat, Sajgó Szabolcs jezsuita atya, hogy egy emelettel följebb a héten elkészült egy kiállítás, és ez azt a címet viseli, hogy a keresők. És 3 fotográfusnak az alkotásai láthatók, és mind az egész Európát érintő migrációs krízis tudósításaiból ismert és még nem látott képeket gyűjtöttünk egybe a kiállításra. Olyan magyar fiatal tehetséges fotóriporterek munkáit mutatjuk be, akik elhivatottan fotóriporteri felelősségük tudatában követték az eseményeket. Arcot adtak a tömegeknek, személyes történetekkel segítenek szembenézni a migráció emberi sorsaival. Bilek István, 85-ös születésű, már átlépett a 30-as éveiben, Csudai Sándor, ő 87, ő már megközelítette, és Hölvényi Kristóf, aki 91-es születésű. Ha van ma vagy a következő hetekben, 1-2 hétben idejük, ajánlom figyelmükbe. És akkor a mai estének a témája, ahogy hirdettük, azt kértem az atyától, hogy azzal célozza meg az esténket, hogy hogyan látja Európának a lelkét, a kereszténységet és a migrációs mai helyzetet, és hogy nagyrészt már az elmúlt években is hallottunk nagyon sokat arról, ami bekövetkezett. Nem tudom, hogy a profétai lélek rajta lesz-e ma este is, de reméljük, hogy az életadó és reménykeltő profétai szó mindenképpen jelen lesz ma este. So most welcome, Father Henry, here in this room where you are almost at home, or totally at home. Micro is yours. Voilà. Merci. Thank you. Le titre qu'on m'a proposé ce soir, a ma estére javasolt cím, The Spirit of Europe, Christianity and Migration Today. L'esprit de l'Europe, le christianisme et les migrations aujourd'hui. Kereszténység és migráció ma.
l'Europe, c'est quoi? Európa. Mi is az? Qu'est-ce qu'il y a derrière l'Europe? Mi van emögött, hogy Európa? Comment est née l'Europe? Hogyan jött létre Európa? Quand est née l'Europe? Mikor született Európa? Vous allez me dire, ça fait 20 siècles qu'elle est née. Mondhatjátok, hogy hát 20 százada megszületett már. Pas du tout. Egyáltalán nem. L'Europe est une création récente. Európa az új keletű dolog. En tant que territoire, continent, elle existe depuis longtemps, bien sûr. Mint föld, mint kontinens, persze, hogy régóta létezik. Mais en tant qu'entité humaine et culturelle, elle est récente. De mint emberi és kulturális entitás, az új keletű. On dit que l'Europe est la confluence de trois courants. Azt mondhatjuk, hogy Európa az áramlatoknak a gyűjtőtégeje. Le courant gréco-romain, A római görög áramlat, irányzat, le courant judéo-chrétien a judeokeresztény irányzat, et la modernité. és a modernitás. En fait, y a-t-il une ou plusieurs civilisations? De tulajdonképpen van-e egy vagy több civilizáció? L'Europe représente-t-elle un cas spécial Európa sajátos esetet vagy jelent, ou bien est-elle une civilisation parmi d'autres? vagy pedig egy civilizáció a sok közül? Autrefois, l'Europe se pensait à la pointe du progrès, de la culture, de la pensée. Hajdanában Európa úgy gondolta, hogy a kultúra, a gondolkodás, a civilizáció csúcspontja. Et depuis quelque temps, mettons 50-60 ans, l'Europe commence à douter d'elle-même. De 50-60 éve körülbelül Európa elkezdett kételkedni önmagában. Elle a tendance à dire, au fond, que toutes les civilisations se valent. És elkezdte azt mondani, hogy végül is minden kultúra egyenlő, egyforma. La Chine, l'Inde, le Proche-Orient, Kína, India, Közel-Kelet, les Amérindiens, les civilisations africaines. az indián kultúra, vagy az afrikai kultúra. Au fond, ces différentes facettes d'une même humanité. Végül is ugyanannak az emberségnek a különböző Et arcai. Et toutes ces civilisations sont à mettre sur le même plan. És mindezeket a civilizációkat végül is tehát egy szinten vannak. Question, c'est vrai ou c'est pas vrai? Kérdés, hogy így van-e? Est-ce que l'Europe représente un cas spécial? Est-ce que l'Europe est pionnière? Európa vajon különleges, vajon úttörő? Ou bien, dans la perspective actuelle du multiculturalisme, Vagy a multikulturalizmus mai távlatában tout se vaut. végül is mindegyik egyforma, egyenértékű. Il n'y a pas une, comment dire, une préséance ou une prééminence de l'Europe, non. Nincs Európának kiváltságos vagy különösebb helyzete vagy szerepe. C'est vrai ou c'est pas vrai? Na most ez igaz vagy nem igaz? C'est une grosse question. Ez a nagy kérdés. Et ce doute de l'Europe par rapport à elle-même, Európának ez a kételkedése önmagát illetően, ce doute des Européens par rapport à leurs valeurs, leurs principes et leur héritage, az európaiak kételkedése az értékeikben, az örökségükben a fragilisé l'Europe. Törékenyebbé tették Európát. Et c'est peut-être là
le plus grand danger est quand une personne És talán ez a nagy veszély, amikor valaki commence à douter d'elle-même, elkezd önmagában kételkedni. elle perd ses moyens, Elveszíti az eszközeit. elle perd sa capacité d'affronter. Elveszíti a képességét, hogy szembenézzen dolgokkal. Et c'est un peu le cas aujourd'hui en Europe. És egy kicsit ez a helyzet ma Európában. L'Europe doute d'elle-même. Európa kételkedik önmagában. L'Europe ne croit pas en elle-même. Európa nem hisz önmagában. Et parallèlement à ce mouvement, ce doute, És ezzel a kétséggel, kételkedéssel párhuzamosan il y a une perte massive de la foi chrétienne. azt tapasztaljuk, hogy a keresztény hit nagy mértékben elvész. Un effondrement de l'Église qui était le, si je puis dire, le ciment de l'Europe. Összeomlik az egyház, amelyik, hogy úgy mondjam, Európának a cementje volt, az összetartója volt. Et ce n'est pas simplement l'Église, De nem csak az egyház, c'est tous les grands idéaux de l'humanisme, de la Renaissance et des Lumières. de minden más ilyen nagy irányzat, mint a humanizmus, a reneszánsz, meg felvilágosodás. C'est ce qu'on a appelé la mort des absolus. Ezt nevezték úgy, hogy az abszolút halála. Il n'y a plus d'absolu. Nincs már abszolútum. Ni Dieu, Sem Isten, ni l'Église, se egyház, ni la foi, se hit, ni l'Europe, se Európa, ni l'homme. se ember. Tout va. Le relativisme actuel est Minden oda van. A mai relativizmus le reflet d'un monde cassé töredezett világnak a tükörképe, et d'un sens perdu. és az irány elvesztése, az értelem elvesztése. Je pense que la crise la plus profonde du monde occidental aujourd'hui, Úgy gondolom, hogy ma a nyugati egyház világ legnagyobb válsága c'est la perte du sens. az, hogy elveszíti az értelmét, az irányát. La perte du sens. Az értelem, az irány elvesztése. L'existence n'a pas de sens. A létezésnek nincsen értelme. L'homme n'a pas de sens. Az ember nem találja a célját. L'histoire n'a pas de sens. A történelemnek nincsen célja. L'absurde. Az abszurd. Alors, la nouvelle génération Az új nemzedék ne sait plus où s'accrocher nem tudja, mibe kapaszkodjon. parce qu'il n'y a rien de fixe, il n'y a rien de stable, il n'y a rien de solide. Mert nincs semmi biztos, semmi szilárd, semmi kapaszkodó. La crise de l'Europe est intérieure. Európa krízise belül van. Évidemment, il y a une crise politique, une crise économique, Persze van politikai, meg gazdasági válság, il y a une crise migratoire dont nous allons parler tout à l'heure, van migrációs válság, amiről majd szó lesz, mais la crise est plus profonde. de sokkal mélyebb a válság. Elle ronge l'Europe du dedans. Belülről őrli föl Európát. Perte des repères, A vonatkozási pontok elvesztése. il n'y a plus de boussole. Már nincsen iránytű. Et chacun doit se trouver une réponse, une signification à sa propre vie Mindenkinek magának kell válaszokat találni és értelmet az életének. ou au monde. Vagy a világ számára. Vous allez me dire, je suis pessimiste. Mondhatjátok, hogy pessimista vagyok. Non, je suis optimiste. Nem, optimista vagyok. Mais mon optimisme est un pessimisme surmonté. De az optimizmusom az a legyőzött pessimizmus, túllépett pessimizmus. Comprenez? Megértitek? Értitek? Ça veut dire qu'un optimisme béat, tout va bien, pas de problème,
Ez az optimizmus, ez a minden rendben van, minden jól van, c'est le propre d'un imbécile. ez az ostobáknak az optimizmusa. Mais un optimisme vrai doit traverser le doute, A valódi optimizmusnak kétségeken kell keresztül mennie. traverser la question, traverser la crise. A kérdéseken, a válságon kell keresztül mennie. Et donc, non seulement en tant que chrétien, Nem csak keresztényként, mais en tant qu'homme tout court, de egész egyszerűen emberként je crois que la vie a un sens. hiszek abban, hogy az életnek van értelme. Je crois que le monde a un sens. Hiszem, hogy a világnak van értelme. Je crois que l'homme a un sens. Az embernek van értelme, Et célja. un sens ultime. Végső célja van. Je ne suis pas croyant par habitude ou par hérédité. Nem megszokásból vagy örökölt hitem van. Je suis croyant parce que, après avoir beaucoup réfléchi, Azért hiszek, mert nagyon sokat gondolkoztam. et lu et étudié, Olvastam, tanulmányokat folytattam. je me rends compte que notre monde a une étoile polaire. És rájöttem, hogy az életünk, a világunknak van vezércsillaga. L'étoile des mages, A napkeleti bölcsek csillaga, symbole, oui. jelkép, igen. Une étoile, ça veut dire que ce monde va vers quelque chose. A csillag azt fejezi ki, hogy a világ megy valamerre. Et quelque chose qui doit arriver, qui doit se réaliser, És valaminek meg kell valósulnia, létre kell jönnie. et dans lequel nous sommes impliqués, Et- engagés. És ebben mi is bevonódunk, mi is elköteleződünk benne. Mais Csak hogy autrefois, on avait des réponses toutes faites. hajdanában voltak kész válaszaink. Voilà le vrai, voilà le faux. Ez az igaz, ez a hamis. Voilà le juste, voilà l'erreur. Ez a valós, ez a téves. Maintenant, on est à une époque où les choses ne sont pas évidentes. Ma olyan világban élünk, amikor a dolgok nem nyilvánvalók. C'est bien ou c'est mal? Jó vagy rossz? Vous aimez les réponses toutes faites? Szeretitek az előre elkészített válaszokat? Vous aimez que le pape vous dise comment croire ou ne pas croire? Szeretitek, ha a pápa megmondja, hogy higgyetek és hogy ne higgyetek? Ce n'est plus possible. Ez ma már nem lehetséges. Nous sommes renvoyés à nous-mêmes Magunkba kell tekintenünk. au milieu de ce supermarché des idéologies et des religions. Az ideológiák és vallások nagy piacán Il faut chercher son chemin. meg kell találnunk az utunkat. Vous allez me dire, ce n'est pas le chemin de la foi? Azt mondhatjátok, hogy de hát nem a hit útja az. Qu'est-ce que c'est que la foi? Mit jelent a hit? Qu'est-ce que c'est que Dieu? Mi az Isten? Qu'est-ce que c'est que le christianisme? Mi a kereszténység? Tout cela est passionnant, Mindez nagyon izgalmas, stimulant. lelkesítő, Chercher, keresni, réfléchir, gondolkodni, inventer son chemin. kit megtalálni az utunkat. Ça, c'est aujourd'hui. Ez a mai napra való Le dolog. propre de notre époque est de n'avoir pas de réponse toute faite. Korunk sajátja az, hogy nincsenek előre készített válaszok. On n'hérite plus la foi et les convictions de ses parents. Már nem gondolkodhatunk, vagy élhetünk a szüleink elgondolása szerint. Ni de sa famille, Se a családunk hite ni de szerint, son milieu, se a környezetünk szerint, ni de son église. se az egyházunk szerint. Vous allez me dire, il n'y a pas de réponse toute faite? Kérdezhetitek, hogy tényleg nincs előre adott válasz? En un certain sens, non. Bizonyos értelemben nincs. Il y a ce qu'on appelle l'esprit. Van az, amit úgy hívunk, hogy lélek. La norme n'est pas extérieure, elle est intérieure. A
A normák nem kívül vannak, hanem bennünk. La lumière n'est pas dehors, mais dedans. A fény, a világosság nem kívül van, hanem belül. L'étoile n'est pas au ciel, elle est au fond de nous. A csillag nem fönt az égen, hanem bennünk van. Vous allez me dire, mais autrefois le christianisme avait construit un système, De mondhatjátok, hogy hát hajdanában a kereszténység egész rendszert épített föl. une théologie, Teológiát, un catéchisme. katekizmust. On savait, on voyait. Tudtunk, láttunk, Maintenant, non. és most nem így van. C'est dedans. Ez belül van. Alors, Akkor hát, revenons à l'Europe. térjünk vissza Európára. L'Europe est un miracle. Európa csoda. 20 siècles de massacres, de batailles et de guerres entre ces nations européennes. 20 évszázadnyi öldöklés, csata, háborúzgatás itt ezen a területen. Les Allemands contre les Français, Németek a franciák ellen, les Espagnols contre les Néerlandais, spanyolok a hollandok ellen, les Italiens contre je ne sais plus qui, olaszok már nem is tudom ki ellen, et les Hongrois, là encore, je ne sais pas. és a magyarok őrülk se tudom. Bon. Et puis, finalement, És aztán végül, après la Deuxième Guerre mondiale, a második világháború után est née la communauté européenne, megszületett az Európai qui est Unió, devenue l'Europe unie. amelyik az Egyesült Európa lett. Comment est-ce qu'un Français peut aimer un Allemand et réciproquement? Egy francia hogyan szerethet egy németet, és fordítva? Eh bien, aujourd'hui, il y a ce qu'on appelle la grande famille européenne. Ma azt mondjuk, hogy itt van az Európa nagy családja. Un miracle. Ez csoda. Je sais qu'il y a derrière l'Europe unie des intérêts financiers et politiques. Tudom, hogy az Egyesült Európa mögött ott vannak persze a gazdasági és politikai érdekek. Mais malgré tout, le fait de vivre en paix et ensemble De ennek ellenére az, hogy együtt élünk és békességben, entre des nations aussi diverses et variées, ilyen sokféle különböző nemzet, tient du miracle. az csoda. Je disais tout à l'heure Azt mondtam az imént, que l'Europe était la confluence de trois courants. hogy Európa három nagy áramlatnak a olvasztótégeje, Le gréco-romain, a görög-római, qui représente une base humaine et philosophique, amelyik emberi és filozófiai alapot jelent, judéo-chrétien, qui est un esprit aztán a judeokeresztény szellem, marqué par le prophétisme, amelyet a par l'eschatologie, profétaság, az eszkatológia par jellemez, l'attente, a várakozás, et puis la modernité qui est le résultat de cette confluence. és a modernitás, amelyik az eredménye ennek. Et la modernité, c'est quoi? És mi a modernitás? La Renaissance, A reneszánsz, la Réforme, a reform, la Révolution a française, francia forradalom, les Lumières, a megfelvilágosodás, Aufklärung. Et tout ça donnait l'Europe. és mindez kiformálta Európát. Mais il faut dire que tous ces courants dont je viens de parler De el kell mondani, hogy ezek az áramlatok, amikről beszéltem, plongent leurs racines dans l'Asie profonde, a gyökerüket a mély Ázsia mélységeibe eresztik. la Chine, l'Inde, Kínába, Indiába, la Syrie, la Babylonie Szíria, Babilónia, et tout le bassin méditerranéen. és az egész mediterrán medence.
notamment l'Égypte, puisque je viens d'Égypte. És persze Egyiptom, hiszen onnan jövök. Alors, ma théorie est la suivante. Az én elgondolásom a következő. Il n'y a pas plusieurs civilisations. Nincs többféle civilizáció. Il y a une civilisation, Csak egy civilizáció van. la civilisation humaine. Az emberi civilizáció. Elle est partie de la Chine et de l'Inde. Egy Kínából, Indiából indult, Elle a passé par la Babylonie Babilónián et keresztül, par l'Égypte. Egyiptomon keresztül, Et la Grèce a hérité de tout ça. és Görögország ugye mindezeket örökölte, Et elle a été structurée par l'Empire romain. és aztán alakított rajta a római birodalom, Et tout ça est passé au Moyen Âge, és aztán ugye a középkoron keresztül chrétien, ki keresztényé vált, qui a pu structurer tout ça, assumer tout ça. amelyik mindezt elfogadta. En d'autres termes, Más szavakkal, la civilisation humaine est la confluence de tout ce qui a été produit dans l'histoire. az emberi civilizáció mindannak a folyamánya, amit az emberiség a történelme alatt összeadott. Et l'Europe d'aujourd'hui est l'héritière de tout ça. És Európa mindennek az örököse. L'Europe n'en est peut-être pas consciente, Európa talán nincs is ennek tudatában, mais l'Europe est l'héritière de milliers d'années de culture, de réflexion. de Európa ez évezredeknek a gondolkodását és kultúráját örökölte. Et le grand danger de l'Europe est de laisser tout ça s'effondrer És Európa nagy veszélye az, hogy mindezt hagyja összeomlani à cause du doute qui la ronge. az őt belül őrlő kétségek miatt. Non, Nem. vous êtes porteur de valeurs universelles. Ti az általános, az egyetemes boldogság hordozói vagytok. Ça ne signifie pas que vous avez ça dans une valise. Nem azt jelenti, hogy ez most egy bőröndben van nálatok. Ce qui fait la modernité, Ami a modernitást adja, c'est le concept de dynamisme. az a dinamizmusnak a gondolata. Non seulement dynamisme scientifique ou technologique Nem csak tudományos vagy technológiai dinamizmus, ou économique, vagy gazdasági, mais un dynamisme qui fait que on marche mais on ne sait pas où on va. hanem olyan dinamizmus, ami azt jelenti, hogy haladunk előre, de nem tudjuk, hogy merre. Le chemin n'est pas tracé. Az út nincs előre kitaposva. L'Europe, et à travers l'Europe le monde, Európa, és Európán keresztül a világ est en marche. úton van. Vers où? Merre felé? J'ai parlé de l'Europe unie tout à l'heure, Ugye az Egyesült Európáról szóltam az imént, mais je peux parler du monde uni, de beszélhetnék az Egyesült Világról. des États-Unis, pas des États-Unis d'Amérique, Nem az Amerikai Egyesült de Államokról, l'ONU. a ENSZ-ről. L'ONU, Organisation des Nations Unies. Après la Première Guerre mondiale naissait la Société des Nations. Az első világháború után megszületett az Egyesült Nemzetek. Après la Deuxième Guerre mondiale naissait l'Organisation des Nations Unies. A második világháború után megszületett az ENSZ. Et donc, l'Europe unie n'est que le signe d'un monde uni. Az Egyesült Európa tulajdonképpen az Egyesült Világnak a jelképe. One world, Egy világ. un monde. Egyetlen világ. Pour le meilleur et pour le pire. Jóban, rosszban. Nous sommes solidaires. Szolidárisak vagyunk. Et je vais faire un propos qui va nous introduire à la question migratoire. És most arról kezdek beszélni, ami elvezet bennünket a migrációs kérdéshez.
L'Église Az egyház a proclamé un principe. kijelentett egy elvet, kimondott egy elvet, Qui s'appelle la destillation universelle des biens de la terre. a föld javainak a egyetemes rendelkezésre állása. Le pétrole de l'Arabie saoudite est à qui? A Szaúd-Arábia olaja kié? Au monde entier. Az egész világé. Ah, Igen. les mines de charbon de Rhénanie sont à qui? A nem tudom, milyen szén, kincs, kié? Kié? L'oxygène du Brésil est à qui? Brazília oxigénje kié? Pourquoi est-ce que vous achetez du pétrole en payant ça en dollars? Miért vásároltok olajat dollárral fizetve? Et pourquoi est-ce que vous n'achetez pas l'oxygène en payant ça en dollars? És miért nem vásároltok oxigént szintén dollárral fizetve? La facture à la fin du mois pour l'oxygène que vous respirez est de combien? A hónap végén az oxigénfogyasztásotok számlája mekkora? Est-ce une facture à payer au Brésil? Olyan számla ez, amit Brazíliának fizetünk? Si bien qu'on peut parler, rien n'est à personne. On Így peut dire aztán que rien. elmondhatjuk, hogy semmi nem valakié. Ce que j'ai sur mon territoire appartient à tous. Az, ami az én területemen van, az mindenkié. Ce que j'ai acquis comme connaissance appartient à tous. Az a tudás, amit én megszereztem, az mindenkié. Et nous arrivons donc à la notion de partage. Így aztán eljutunk az osztozás gondolatához. Pas simplement un partage au nom de la bienfaisance, Nem csak a jótékonykodás elve alapján osztozunk, mais au nom de la justice. hanem az igazság okán. De la stricte justice. Ez a szigorú igazságosság. Je crois que Saint Jean Chrysostome au IVe siècle, Krizosztom Szent János Saint Jean Chrysostome au IVe a siècle 4. században disait que votre richesse n'est pas à vous. Votre richesse azt mondta, hogy a gazdagságotok nem a tiétek. n'est pas à vous. Nem a tiétek. Vous voulez une petite histoire? Elmondjak egy kis történetet? J'aime raconter des petites histoires. Szeretek történeteket mesélni. Quand j'étais directeur de Caritas, Amikor a Caritas igazgatója voltam, j'ai lancé un projet d'aide aux lépreux. elindítottam egy projektet a leprások megsegítésére. Et les jeunes de Caritas allaient dans les écoles sensibiliser les élèves. A Caritas fiataljai elmentek az iskolákba, hogy fogékonnyá tegyék erre a fiatalokat. Quelques jours plus tard, Néhány nappal később je vois un monsieur bien cravaté, avec veston, láttam egy urat érkezni, jól öltözött úr volt nyakkendőben, avec en main une Samsonite, kezében egy jó aktatáska, jó márkájú aktatáska, et qui me dit qui est le directeur. és kérdezi, hogy ki itt az igazgató. Je lui dis c'est moi. Mondtam, én vagyok. Et il me dit voilà, mes deux filles ont écouté ce qu'on leur a dit sur les lépreux. Azt mondta, hogy a 2 lányom végighallgatta azt, amit a leprásokról mondtak. Et j'ai senti que je devais faire quelque chose. Úgy éreztem, hogy tennem kell valamit. C'était un musulman. Ez egy muzulmán ember volt. Il ouvre sa valise Kinyitja az aktatáskáját, et puis il me sort 20 000 livres. és kipakol oda 20 000 20 000 livres. Ce qui était une grosse somme à l'époque. Ez abban az időben nagyon nagy összeg volt. Alors je lui dis, oh merci monsieur. Azt mondtam, hogy köszönöm uram.
Et il me dit, ne me remerciez pas. Azt mondja, ne mondjon nekem köszönetet. Cet argent n'est pas à moi. Ez a pénz nem az enyém. Je lui dis, vous l'avez volé? Miért csak nem lopta? Il m'a dit non. Azt mondja, nem. Tout ce qui dépasse mes besoins et ceux de ma famille ne m'appartiennent pas. Mindaz, ami túl van azon, ami az én szükségletem és a családomé, az nem az enyém. Il appartient aux pauvres, Az a szegényeké, il appartient aux autres, másoké, il appartient à Dieu, Istené, il appartient à tous. mindenkié. Voilà. Ez az. Tout ce superflu dont je n'ai pas besoin Mindaz, ami több, amire már nincs szükségem, n'est pas à moi. az nem az enyém. Et ça, Saint Jean Chrysostome le disait déjà au IVe És siècle. ezt már a 4. században Krizosztom Szent János elmondta. Et ça, les actes des apôtres le disaient au 1er siècle. És erről már az első században az apostolok cselekedete beszélt. Personne ne possédait rien en propre. Senki nem mondhatja magáénak azt, amit birtokol. Tout était commun. Minden közös volt. Voilà. Ez az. Alors, venons-en au problème migratoire. Akkor hát térjünk rá a migráció problémájára. Vous connaissez le principe des vases communicants? Ismeritek a közlekedő edény elvét? Il y a un réservoir qui a beaucoup d'eau Van egy tartály, amiben sok víz van, et l'autre qui en a très peu. a másikban kevés, Vous mettez un tuyau entre les deux a kettőt egy cső összeköti, et puis l'eau passe et ça s'équilibre. és akkor az egyikből átfolyik a víz a másikba, és egyenlő mennyiség lesz mindkettőben. Eh bien, mes chers amis, si nous ne le faisons pas de bon cœur et volontiers, Barátaim, ha mi ezt nem tesszük meg magunktól jó szívvel, cela va venir malgré nous. akkor a mi szándékaink ellenére is bekövetkezik. Les migrations que vous venez de subir ou d'avoir ici en Europe, A migráció, amit elviseltek itt Európában, obéissent à cette loi des vases communicants. a közlekedő edények elve szerint működik. Vous pouvez essayer de fermer vos frontières, Lezárhatjátok a határaitokat, vous n'y arriverez jamais. úgyse fog sikerülni. Par la Grèce, Mert Görögországon keresztül, par l'Italie du Sud Dél-Olaszországon keresztül, et peut-être bientôt par la Turquie. és talán nem sokára Törökországon keresztül. Si vous avez la bêtise de l'admettre dans l'Union européenne, Ha olyan ostobák vagytok, hogy elfogadjátok Európába, l'Europe va être envahie par ce surplus de population du tiers-monde. Európát el fogja árasztani a harmadik világ többlete. C'est mathématique. Ez matematika. Et donc, ce n'est que le commencement. Ce que vous voyez aujourd'hui en Europe, ce n'est que le commencement. És az, amit ma Európában láttok, az csak a kezdet. Vous allez me dire, ouh, Azt mondjátok, hogy ajaj, ben oui. ez így van. Ou bien vous le faites de bon cœur, Vagy jó szívvel megteszitek, ou bien vous allez la avaler malgré vous. vagy pedig lenyomják a torkotokon. Je reviens dans un moment à cette idée. Visszatérek erre a gondolatra majd. Mais je voudrais parler de ce flux de réfugiés qui n'est pas uniquement dû au sous-développement, De szeretnék azokról a tömegekről beszélni, akik nem a fejletlen
ou à la Ez misère. a nyomorúságnak, a szegénységnek a következtében indult el. Je veux parler d'un événement récent qui date déjà de 10-15 ans, Egy 10-15 évvel ezelőtti eseményről szeretnék beszélni. les guerres du Proche-Orient. A közel-keleti háborúról. L'Irak, Irak, dominé par un dictateur, amelynek az élén diktátor állt, mais riche, cultivé, structuré, de gazdag, strukturált, megművelt terület. et le problème de l'Irak, c'est qu'elle sentait le pétrole. De Iraknak a problémája az volt, hogy megszimatolta az olajat. La Libye, avec un dictateur aussi, Líbia szintén diktátorral az élén, où les richesses étaient réparties, ahol a gazdagságot, a javakat elosztották, et tout le monde vivait bien, mindenki jól élt, mais la Libye sentait le pétrole. de Líbia is megneszelte az olajat. La Syrie, Szíria avec un dictateur aussi, szintén diktátorral, prospère, développé, virágzó, fejlődő ország, fejlett ország. mais là encore, elle sentait le pétrole. De az is megszagolta Et il y az avait besoin olajat. de faire passer un gazoduc au milieu de la Syrie És Szírián keresztül vezették, ment a vezeték. pour vendre le gaz naturel du Qatar à la Turquie. Azért, hogy Katárból Törökországba adják el a Alors, gázolajat. pour établir des démocraties dans ces pays, Ahhoz, hogy ezekben az országokban demokráciát építsenek ki, l'Union Atlantique, az Atlanti, c'est-à-dire les États-Unis, la France et l'Angleterre, tehát az Egyesült Államok, Franciaország, Anglia décident de donner à ces peuples la démocratie, la liberté, les droits de l'homme. elhatározta, hogy ezeknek az országoknak szabadságot, demokráciát, az emberi jogokat megszerzi. C'est écœurant. Ez undorító. Alors, on a supprimé des dictateurs Elűzték a diktátorokat, et on a installé le megszűntek, chaos. és a teljes káosz alakult ki. Quand vous avez une fourmilière quelque part Hogyha van valahol egy hangyaboly, et que vous écrasez cette fourmilière, és eltapossátok ezt a hangyabolyt, il ne faut pas vous étonner que toutes les fourmis entrent chez vous. akkor nem kell csodálkoznotok, hogy elindulnak a hangyák, és bemennek hozzátok. On dit, ah, ils arrivent. Te jó ég, érkezik az hangyainvázió. Mais ils étaient très bien dans leur fourmilière. Nagyon jól megvoltak ott a hangyabolyban. Vous les avez écrasés, Eltapostátok, ils sortent előmásztak, et ils arrivent. és érkeznek. Il y a donc ces guerres du Proche-Orient Tehát ott volt a közel-keleti háború, qui ont déstabilisé des populations installées depuis des siècles. amely destabilizálta azokat a népeket, amelyek évszázadok óta nagyon jól megvoltak, Et qui refluent vers les autres pays, notamment l'Europe. és amelyek kiáramlottak más országok felé, nevezetesen Európa felé. L'Europe, actuellement, environ 1 million de, comment on appelle ça, de réfugiés ou de migrants. Európában mintegy 1 millió menekült vagy migráns érkezett. Mais vous savez, le Liban, De tudjátok, Libanon, qui a 3 ou 4 millions d'habitants, amelyiknek 3-4 millió lakosa van, le petit Liban a kicsike Libanon a 1,5 million de réfugiés syriens. 1,5 millió szíriai menekültet fogadott be. 1 million pour l'Europe 1 millió Európában, et 1,5 million pour le petit Liban. és 1,5 millió a kis Libanonban. Hein? À Caritas Égypte, Az egyiptomi Caritas nous avons un programme pour les réfugiés syriens.
Caritasnak van a szíriai menekültek irányába programja. Rien qu'à Alexandrie, Csak Alexandriában, nous avons 35 000 réfugiés syriens. csak Alexandriában 35 000 szíriai menekültünk van. Et on les accueille. Befogadtuk őket. C'est payé par les Nations Unies, bien sûr. Persze, hogy az Egyesült Nemzetek fizetik, finanszírozzák. Vous savez, j'ai un ami à moi qui est un Palestinien qui vit en Suisse depuis 40 ans. Van egy 40 éve Palesztinában élő szíriai barátom, Qui a proposé une solution au problème migratoire. aki megoldást javasolt a migráció kérdésére. Laquelle? Mi is az? L'Arabie saoudite est un pays très riche Szaúd-Arábia nagyon gazdag ország, et très vaste. és nagyon tágas ország. On prend la moitié de l'Arabie saoudite Vegyük az ország felét, et on en fait une patrie pour tous les réfugiés qui cherchent à s'installer. és hozzunk létre hazát azok számára, akik elmenekültek otthonról. L'Arabie saoudite a de quoi payer pour tout ce monde. A Szaúd-Arábiának elég pénze van arra, hogy ezt a sok embert mind ellássa. Et la plupart de ces gens-là, ce sont des musulmans. És az emberek többsége, ezeknek az embereknek a többsége muzulmán. Donc ils se trouveront chez eux en Arabie saoudite, Tehát Szaúd-Arábiában otthon fogják érezni magukat. avec leurs lois, leur charia et tout. A törvényeikkel, a sariával együtt minden. Et du pétrole et de l'argent. És ott van olaj, van pénz, Bonne solution. jó megoldás. Bref. En fait, les solutions existent, mais on ne veut pas les appliquer. Tehát volnának megoldások, de ezeket nem akarják alkalmazni. Si on appliquait la Charte internationale des droits de l'homme, Hogyha alkalmaznánk az emberi jogok nemzetközi kartáját, si on appliquait toutes les résolutions de l'ONU, ha az ENSZ-nek minden döntését valóban alkalmaznánk, et toutes les décisions qui ont été prises pendant 50 ans, és minden olyan elhatározást, amit 50 év alatt hoztak, si l'Europe, sans attendre d'être envahie, ha Európa nem várná meg, amíg elárasztják, elfoglalják, décide de faire monter le reste de la planète à son niveau, elhatározná, hogy a világ többi részét a saját színvonalára emeli, eh bien, vous n'auriez plus ce problème. akkor megszűnik ez a probléma. C'est pas pour dire que l'Europe ne fait rien Nem azt mondom, hogy Európa nem tesz semmit, et que l'Occident n'agit pas. vagy a nyugat nem reagál. Des milliers d'organisations ONG, ce qu'on appelle les ONG, Sok ezer szervezet, amit ONG-nek neveznek, Associations de développement, tehát olyan szervezetek, amelyek a fejlődő világért vannak, sont nés ces dernières années de façon extraordinaire. ezek rendkívüli módon megszaporodtak az utóbbi években. On dit l'Occident est égoïste. Azt mondják, hogy a nyugat önző. Je ne crois pas. Én nem gondolom. L'Occident donne et aime donner. Nyugat ad, Et aime partager. és szeret adni, és szeret Et il le megosztani, fait. és meg is teszi. Mais simplement, Csak hogy la solution n'est pas simplement dans le partage et dans la bienfaisance. a megoldás nem csak az osztozásban és a jótékonykodásban van. La solution est dans le développement. A megoldás a fejlődésben van. Aider tous ces peuples à se prendre en main. Segíteni ezeket a népeket, hogy saját maguk vegyék kézbe a dolgaikat. Leur communiquer non seulement notre savoir, mais notre savoir-faire. Ne csak a tudásunkat, hanem annak megoldásainkat is adjuk át nekik. Des pays comme la Chine, qui était au fond du gouffre, Az olyan ország például, mint Kína, amelyik tényleg mélyen volt, ou l'Inde, qui était au fond du gouffre, vagy India, amelyik szintén nagyon mélyen volt, ou la Corée
du Sud qui était au fond du gouffre. Vagy Dél-Korea, amelyik szintén a gödör mélyén volt. Et le Japon, après la Deuxième Guerre mondiale, qui était au fond du gouffre. Vagy Japán a második világháború után a gödör mélyén. Ont pu non seulement se mettre debout, mais repartir en flèche. Nem csak talpra álltak, hanem nyírsebesen elindultak. Il y a un capital humain et des ressources énormes dans tous ces pays qu'on appelle des pays du tiers-monde. Olyan emberi tőke van ezekben az országokban, amelyeket úgy hívnak, hogy harmadik világ országai. Et donc il y a espoir que le tiers-monde sorte de sa misère et de son sous-développement. Van tehát reménység, hogy a harmadik világ országai kilábalnak a nyomorúságból és a fejletlenségből. Il reste le problème du monde musulman, Ott marad a muzulmán világ kérdése, problémája, qui n'arrive pas à décoller, amelyiknek nem sikerül elrugaszkodnia, qui stagne, ott stagnál, contrairement à l'Asie. ellentétben Ázsiával. Et c'est là le problème de l'islam aujourd'hui, És ez a mai iszlám problémája. qui se sent dépassé Úgy érzi, hogy túlhaladott, par toutes sortes de pays túlhaladta őket minden más ország, qui étaient plus misérables que ces pays musulmans, melyek korábban nyomorultabb helyzetben voltak, mint mais ezek qui a se sont pris en main de kézbe vették a dolgokat, et qui ont démarré. és el tudtak indulni. À côté de cela, Emellett il y a une législation internationale à établir. szükség van arra, hogy nemzetközi összefogást építsünk ki, törvényhozást. Par exemple, Például vous avez des taxes et des impôts ici, vannak adók itt Magyarországon. non? Oui? Bon, bien sûr. Persze, hogy vannak. Bon. Ça veut dire que celui qui a beaucoup d'argent, Ez azt jelenti, hogy akinek sok pénze van, il est taxé 20%, 30%, 40%, 50%, 20, 30, 40, 50%-ot befizet, et ça peut aller à 100% même. akár 100%-ot is. Bon, ça veut dire que l'État Tehát az állam enlève d'ici et met là. valahonnan elvesz, és máshova oda teszi. Ça rétablit l'équilibre. Így aztán egyensúly támad. Et pourquoi ce qui se fait au niveau d'un pays ne se ferait pas au niveau de la planète? És ami egy országon belül megvalósul, miért nem valósulhatna meg a világméretben? Obligatoirement. Kötelezően. Pas parce que je veux, Nem azért, mert én akarom így, parce que personne ne voudra. mert ezt senki sem fogja akarni. Une législation internationale Nemzetközi törvényhozás, qui taxe amely megadóztatná les riches a gazdagokat au profit des pauvres a szegények érdekében, pour établir le principe des vases communicants. hogy a közlekedő edények elve megvalósuljon. Un petit exemple. Egy kis példa. Vous savez combien de transactions financières internationales se font chaque jour? Tudjátok, naponta mennyi pénzügyi tranzakció folyik? 1000 milliards de dollars 1000 milliárd dollár. par jour. Naponta. Si on taxait un 1 pour 1000, Hogyha egy ezreléknyit adót vezetnének be ces transactions, ezekre a tranzakciókra, vous auriez chaque jour 1 milliard de dollars. minden nap 1 milliárd dollár lenne. Donnez-les-moi. Adjátok nekem. Et vous savez, je les utiliserai très bien. És tudjátok, jól fogom felhasználni. Mais ce n'est pas mon travail. De nem az én feladatom lenne. Ça veut dire que Ez azt jelenti, ces transactions financières internationales dépassent de beaucoup tout ce qui est économie.
Ezek a nemzetközi pénzügyi tranzakciók túl vannak azon, ami a gazdaságon. Et il n'y a aucune régulation. És nincs ebben semmi szabályozottság. Et même s'il y avait des régulations, Sőt, még ha lennének szabályok vagy szabályozások, les gens passeraient à travers les mailles. az emberek megtalálnák a kiskapukat. Une petite histoire, puisque j'aime les histoires. Még egy kis történet, ha már ennyire szeretem őket. Pendant mes études à Beyrouth, A beiruti tanulmányaim során, il y avait un magasin qui vendait des bascules. vagy alatt volt egy üzlet, ahol Des bascules, des balances. mérleget lehetett vásárolni. Et le type ne faisait rien parce que une fois que vous avez acheté une bascule dans votre vie, vous n'avez pas besoin d'une deuxième. Az eladó hát ott volt szegény, mert hogy vesztek az életetekbe egy mérleget egyszer, utána már nincs rá többet szükségetek, hogy még vegyetek. Et je me disais, mais comment il gagne sa vie? És gondolkoztam, tehát akkor miből él ez az ember? On m'a répondu, tu es un imbécile. Azt mondták, hogy ostoba vagy. Tu ne comprends pas que ces bascules, c'est juste une façade. Nem érted, hogy ez a mérlegárusítás, ez csak álca. Il a son téléphone. Ott van a telefonja. San Francisco, vous voulez combien? 100 millions de dollars. Très bien. San Franciscóba telefonál. Mit akartok? Mennyit akartok? Tokyo, vous avez 100 millions de dollars? Oui. À combien? Attends. Na igen, mit akartok? 100 millió dollárt? Jó. Mindjárt kitelefonálok Tokióba. Mennyiért adtok 100 millió dollárt? Je les achète à 9, je les vends à 10. Megveszem 9-ért, eladom 10-ért. Par téléphone. Így, telefonon keresztül. Installé devant ces bascules. Ott ült a mérlegek mögött. Voilà. C'est comme ça que le monde marche maintenant. Így megy ma a világ. Ce n'est qu'un exemple. És ez csak egy példa. Et donc, Tehát au-delà des guerres pour le pétrole ou le gaz, az olajért vagy a gázért folytatott háború, au-delà du déséquilibre entre nations riches et nations pauvres, háborún túl, a gazdag és szegény országok közötti konfliktuson túl, il faut arriver à une législation internationale el kell jutni egy nemzetközi törvényhozáshoz, vagy szabályzáshoz, qui permette un équilibre. amely lehetővé tenné ezt a kiegyensúlyozottságot. Un dernier point, parce qu'il faut bien que... És egy utolsó pont, mert egyszer csak be kell fejezni. Ces réfugiés qui sont chez vous, Ezek a menekültek, akik itt vannak nálatok. vous en avez entendu parler, n'est-ce pas? Hallottatok róla, igaz? En Afrique, Afrikában, en Asie, Ázsiában, au Proche-Orient. Közel-keleten. Oui, mais c'était à travers la télévision. Na de a tévén keresztül láttátok. La télévision. A tévé. Là-bas. Oda át, messze. En Afrique, en Asie, au Proche-Orient. Afrikában, Ázsiában, Közel-keleten. Et voilà que tout à coup, ces gens-là, ils sont sur vos routes. És egyszer csak ezek az emberek itt járnak a ti útjaitokon. Vous les voyez par vos fenêtres. Az ablakból látjátok őket. Ils sont à vos portes, Ott vannak az ajtótok előtt. en attendant d'entrer chez vous. És azt várják, hogy bemenjenek hozzátok. Brrr, ça change tout. Ez már mindent megváltoztat. Quand un problème est loin, lointain, Amikor valami probléma messze van, távoli, on le contemple avec pitié ou désintérêt. akkor irgalommal vagy közönösen szemléljük, Et puis on tourne la télévision et on passe au match de football és aztán csatornát váltunk, és átmegyünk a foci meccsre, ou au défilé de mode. vagy a divat bemutatóra. Les réfugiés, c'était une histoire lointaine. A menekültek az távoli ügy, Elle est devenue votre problème. de ez a ti problémátokká vált Aujourd'hui. ma.
Les accueillir? Befogadni őket? Les rejeter? Elutasítani? Vous savez ce que dit le pape François? Tudjátok, mit mond Ferenc pápa? Ouvrez vos maisons, Nyissátok meg a házatokat, ouvrez vos portes, a kapuitokat. accueillez. Fogadjátok be őket. Je connais une dame de Vienne, Ismerek egy bécsi hölgyet, une amie à moi, une journaliste, egy barátom, újságírónő, qui accueillait dans sa maison 4 réfugiés toute aki a l'année. házába egész évre befogadott 4 menekültet. Elle estimait qu'elle avait des chambres libres Arra gondolt, hogy vannak üres szobái, et elle dit pourquoi pas, j'ouvre mes chambres. azt mondta, miért ne nyitnám meg előttük. Il paraît que le pape a accueilli 2 familles chez lui. Állítólag a Szent Atya is befogadott 2 családot. Essayez de réfléchir. Gondoljatok csak bele. Si vous aviez dans votre maison, Ha a ti házatokban une famille de réfugiés, ott lenne egy menekült család, dans votre salon, dans votre salle à manger, dans votre cuisine, a nappalitokban, az étkezőtökben, a konyhátokban, problème. azért ez probléma. Et d'ailleurs, les communautés religieuses et les gens d'église font exactement la même chose. És ráadásul a vallási közösségek, a szerzetes közösségek is ugyanezt teszik. Donc ne faites pas comme eux. De ti ne tegyetek úgy, mint ők. Mais c'est compliqué. De ez azért bonyolult. Je prends un exemple. Mondok egy En példát. Égypte, Egyiptomban, si vous accueillez quelqu'un chez vous, ha valakit befogadtok magatokhoz, il ne quittera jamais la maison. soha nem fogja elhagyni a házatokat. Il a droit d'y rester. Joga van ott maradni. Alors vous serez mis à la porte. És előbb-utóbb ti kerültök ki a De chez vous. kapun kívülre, az otthonotokból kikerültök. C'est un peu ce que disent les musulmans en Belgique actuellement. Egy kicsit ezt mondják Belgiumban a muzulmánok. Ils disent aux Belges, si vous n'êtes pas content ici, vous pouvez partir. Azt mondják a belgáknak, hogyha nektek ez így nem felel meg, elmehettek. Ce pays est à nous. Ez az ország a miénk. Voilà le problème. Na, ez a baj. Comment intégrer? Hogyan integráljuk őket? Comment accueillir? Hogyan fogadjuk őket? Combien accueillir? Mennyit fogadjunk be? Est-ce la solution? Ez volna a megoldás. Et là, je voudrais soulever un point. Szeretnék egy pontot hangsúlyozni. C'est le seuil de tolérance. Ez a tolerancia küszöb. Tout à l'heure, je parlais de système immunitaire, n'est-ce pas? Az előbb beszéltem erről a rendszerről, ez egységes rendszerről. Bon, chaque pays a un système immunitaire qui le garantit contre tout facteur qui peut lui nuire. Ja, igen, tehát arról a rendszerről, hogy minden ország próbálja védeni magát, megőrizni magát. Si on dépasse ce seuil, És hogyha valami átlépi azt a küszöböt, l'organisme tombe malade, igen, a szervezet immunitását, és ha valami átlépi azt a küszöböt, az immunitás küszöbét, akkor beteg lesz az a szervezet. et puis finit par mourir. És végül belehal. Alors, seuil de tolérance. A tolerancia küszöb. Quel est le seuil de tolérance de l'Europe? Mi Európa, hol van Európa tolerancia küszöbe? Vous êtes 380 millions, je pense. L'Union européenne, Ja, Európai Unióban 380 millióan vagytok. 380 millions d'Européens, Európai ember. 1 million, ce n'est rien. És azok között 1 millió, hát az nem sok. Donc, vous pouvez facilement accueillir, Tehát könnyedén befogadhattok, mais à condition egy feltétellel,
de mettre des lois très strictes. hogy nagyon szigorú szabályokat Et kell là, hozni. je répète ce que je disais tout à l'heure. És megismétlem azt, amit imént elmondtam, Vous voulez vous intégrer, vous êtes les bienvenus. hogyha beszeretnétek illeszkedni, Isten hozott titeket. Apprenez la langue, Tanuljátok meg a nyelvet, adoptez la culture, fogadjátok el a kultúrát, mettez-vous au travail, kezdjetek el dolgozni, soyez des citoyens productifs, vegyetek részt a termelésben, intégrez-vous illeszkedjetek be, et pas de problème. és nem lesz probléma. Au fond, l'Europe est faite de, comme l'Amérique d'ailleurs, surtout l'Amérique, Hiszen végül is Európa olyan, mint Amerika is, d'immigrés. hogy bevándorlókból áll. Donc, c'est une question de législation et de rigueur dans l'application. Törvényhozás kérdése és a betartás szigora. Une chose qui m'a frappé Egy dolog, dans l'histoire de l'Europe, Európa történetében egy dolog nagyon megfogott. au Moyen Âge, A középkorban vous avez eu ce qu'on appelle les invasions barbares. barbár inváziót kellett elszenvednetek. Tamerlan, Gengis Khan, Dzsingisz Kán, Timur-Lenk, Tamerlan, Timur-Lenk, les Mongols, bon, mongolok, et l'Europe a été envahie. és elárasztották Európát. Où sont-ils? Elfoglalták. Hol vannak most? Ils sont là. Itt vannak. Ils sont dans cette salle. Itt ebben a teremben. Vous allez me dire, nous, Azt mondjátok, hogy mi? on est des barbares? Mi vagyunk a barbárok? Vous êtes d'anciens barbares, oui. Igen, egykori barbárok vagytok. Mais oui, l'Europe est arrivée à, non seulement à accueillir, Igen, Európának sikerült nem csak befogadni, non seulement à intégrer, nem csak integrálni, mais à promouvoir toutes ces populations de előmozdítani ezeket a népeket. et il faut bien le dire, És ki kell mondani, le facteur le plus déterminant dans cette intégration az integráció legmeghatározóbb tényezője et dans cette promotion, ebben a felemelésben van. c'est le christianisme. És ez a kereszténység. Yes, le christianisme. Igen, a kereszténység. On ne se rend pas compte du facteur civilisationnel du christianisme en Europe. Föl se fogjuk, bele se gondolunk Európa civilizációs tényezőjébe. Et beaucoup disent, nos racines ne sont pas chrétiennes, És sokan mondják, a mi gyökereink nem keresztények. mais espèce d'imbécile, étudie l'histoire. De hát milyen ostoba vagy, olvasd el a történelmet. Étudie l'histoire. Elolvasni a történelmet? Et je vais terminer par là. Igen, ezzel fejezem be. Il faut que l'Europe redécouvre son âme chrétienne. Európának újból meg kell találnia keresztény lelkét. Il faut que l'Europe ait l'honnêteté de reconnaître son héritage chrétien. Európának elég becsületesnek kell lennie ahhoz, hogy elismerje a keresztény eredetét, gyökerét. Cette Europe malade, Európa beteg, qui doute d'elle-même, kételkedik önmagában, doit retrouver la foi. és újból meg kell találnia a hitét. Pas la foi d'autrefois, Nem a hajdani hitét, une autre foi. nem az egykori hitet, Laquelle? hanem milyen hitet? Celle de l'Évangile. Az evangélium Je ne connais hitét. pas d'autres références. Nem tudok más referenciát mondani. Mais l'Évangile, ce n'est pas une loi, des structures, Az evangélium nem törvény vagy keretek, une struktúra, institution. nem intézmény, Non. nem. L'Évangile, c'est un souffle, Az evangélium az lélek. une loi, l'amour. Egyetlen törvény van, a szeretet.
Retrouver son âme chrétienne, c'est retrouver le cœur du cœur de l'Évangile. Megtalálni a keresztény lelket, az evangélium legmélyének a szívét, a közepét megtalálni. Et sur le plan intellectuel, És intellektuális szinten, pour ceux qui connaissent Teilhard de Chardin, aki ismeri Teilhard de Chardint, il y a un axe dans l'histoire. a történelmnek van tengelye. Cet axe, qui a commencé avec alpha, se termine dans oméga. Ez a tengely, amelyik alfával kezdődött és omegával végződik. Il y a une direction, Van irány, il y a une logique. van logika. Alors il ne s'agit pas simplement de retourner à une foi traditionnelle en se disant « Ah, on va revenir à l'église ». Nem arról van szó, hogy valami tradicionális hithez visszatérni, na jó, akkor újból elmegyek a templomba, No. vagy az egyházba visszatérek. L'église doit elle-même changer, Az egyháznak magának is változnia kell, évoluer. fejlődnie. Oh, elle a du chemin à faire. Ó, mekkora utat kell még megtenni. Le pape François est un signe d'espérance. Ferenc pápa a reménység jele. Et pour ceux qui lisent le hongrois parmi vous, És aki beszél magyarul közületek, j'ai ma lettre au pape qui est traduite en hongrois dans Internet. van egy levelem, amit a pápához írtam, az interneten magyarul is megtalálható, Une lettre que j'ai écrite en 2007 au pape Benoît amit 2007-ben írtam még Benedek pápának, et qui esquisse les grandes lignes d'une réforme radicale de l'Église. amelyik az egyház radikális reformjának a főbb vázát írja le. Donc, chrétien, non chrétien, Tehát keresztény, nem keresztény, européen ou autre, európai vagy más. sommes invités à nous remettre en question. Mindannyian arra kapunk meghívást, hogy elgondolkozzunk önmagunkon, Et à changer ce monde. és megváltoztassuk ezt a világot. Et ce changement commence par nous changer nous-mêmes. És ez a változás akkor kezdődik, ha mi magunk megváltozunk. Merci. Köszönöm. Please be Non, non, seated. non, c'est OK. Köszönjük, kedves Bulad atya. És akkor a terv szerint most két rövid reflexió lesz, és utána pedig kérdésekre lehetőség. Az első reflexiót majd Pasquale Ferrara Firenzéből fogja tartani. Ő az Európai Egyetemek Intézményének a főtitkára, és Je pas été trop long, non, ça va. átadom neki, I pass my mic. Ah oui. Merci, bonsoir. Je suis vraiment très heureux d'être avec vous, d'écouter votre conférence. Nagyon örülök, hogy itt lehetek, és meghallgattam az ön előadását. Maintenant, vous avez touché beaucoup d'aspects. C'est la politique internationale, c'est le problème d'immigration, c'est aussi la réforme de l'économie mondiale. Nagyon sokféle kérdést érintett, a migrációt, a gazdasági kérdéseket. Et donc, a vous nemzetközi nous avez megoldásokat. montré la complexité du monde dans lequel nous vivons aujourd'hui. Tehát rámutatott arra, hogy mennyire összetett az a helyzet, amiben vagyunk a mai világban. Et surtout, vous avez démontré qu'il n'est pas possible de parler d'un phénomène comme l'immigration de façon isolée du contexte És global. arra azt is megértettük, hogy nem lehet elszigetelten kiemelve, kontextusából kiemelve beszélni a migráció kérdéséről. Et donc, moi-même, quelquefois, j'ai l'impression qu'en Europe, on perd un peu la dimension globale. Nekem is néha az az érzésem, hogy itt Európában elveszítjük ezt a globális dimenziót, a kérdés globális dimenzióját. Et je crois qu'il faut revenir justement, pas seulement au christianisme, comme vous avez dit, És azt hiszem, hogy nem csak a kereszténységhez kell visszatérnünk, amiről beszélt, mais aussi à l'universalité
qui est le véritable message de la chrétienté. Hanem az egyetemesség, ez az univerzalitáshoz, ami a kereszténység lényege. Et ça signifie aujourd'hui quoi? És ez mit is jelent ma? L'Europe et le christianisme. Maintenant, vous le savez très bien, les catholiques et les chrétiens sont concentrés au-delà de l'Europe. És jól tudja, hogy a kereszténység Au-dehors de l'Europe. többsége ma Európán kívül él. Les chrétiens sont concentrés à l'Amérique latine, A kereszténység Latin-Amerikában, Afrikában, même en Asie. és Ázsiában is koncentrálódik. Et donc, il faudrait réfléchir de quelle façon l'Europe peut revenir aux sources de la chrétienté, un monde qui a changé radicalement aussi du point de vue de l'Église catholique même. Tehát el kell gondolkoznunk, hogy hogyan is változtathatna Európa akkor, amikor az egyháznak magának is változnia kell. Et vous avez raison, mais je crois aussi qu'il faut essayer de dégager la notion de chrétienté de la notion de civilisation occidentale. Igen, és azt hiszem, hogy igaza van abban is, hogy a kereszténységről, keresztény kultúráról, az általános emberi kultúráról is beszélni kell. La chrétienté, c'est quelque chose qui dépasse l'Europe. Mert a kereszténység túlmutat Európán. Vous avez raconté des anecdotes. Moi aussi, j'ai une petite anecdote à raconter à vous. Mesélt történeteket, én is szívesen mesélek történetet. J'étais à l'Union européenne pendant le débat qui s'est dégagé sur la Constitution européenne. Ott voltam az Európai Unióban, az Európai Unió alkotmányának a megalkotásakor. Et notamment sur la question du préambule de la Constitution. És főként a preambulumnak a megfogalmazása. Est-ce qu'il faut mentionner les racines chrétiennes d'Europe ou non? Meg kell benne említeni a keresztény gyökereket, vagy sem? Et donc, un furieux débat s'est dégagé sur ces questions. Nagy vita alakult ki erről a kérdésről. Moi, je respecte beaucoup les positions qui ont soutenu qu'il faudrait mettre la mention spécifique des racines culturelles chrétiennes dans la préambule de la Constitution. És én nagyon tisztelem azokat, akik amellett voltak, hogy az alkotmány előszavába, preambulumába vegyék be a keresztény gyökerekre vonatkozó kitételt. Mais en même temps, m'a beaucoup frappé un petit article qui a été écrit par, disons, un chrétien. De nagyon megfogott az az írás, amit egy keresztény írt, egy cikk. Un intellectuel chrétien en Italie qui a dit, bien, cette question des racines est très importante, mais je crois que je suis beaucoup plus intéressé aux fruits de l'arbre. Azt mondja, hogy azt írta a cikkben, hogy igen, a keresztény gyökerek, ez nagyon fontos, de engem sokkal jobban érdekelnek ennek a fának a termései, gyümölcsei. Je crois qu'il faut regarder l'Europe de ce point de vue. És talán ebből a szempontból kellene nézni, szemszögből nézni Európát. Si nous sommes capables de produire des fruits chrétiens. Hogy tudunk-e keresztény gyümölcsöt hozni. Et enfin, je voudrais simplement dire que c'est dans les moments de crise qu'il faut démontrer que nous sommes enracinés justement de la culture chrétienne. És pont most a válság közepette kellene megmutatnunk, hogy a keresztény gyökereink vannak. En démontrant la disponibilité à pratiquer la solidarité. Azzal, hogy készek vagyunk a szolidaritást megvalósítani. Parce que n'est pas seulement le problème des migrants. Mert ez nem csak migráció kérdése, a migránsok kérdése. Si vous regardez ce que nous, les Européens, nous ont fait à la Grèce dans la question de la crise, hanem például, hogy hogyan is állunk Görögországhoz itt a krízisben. Ça c'est plutôt loin de l'idéal, disons, de la solidarité entre des chrétiens européens. Az nagyon távol volt attól, ahogy mondjuk azt mondhatnánk, hogy ez a keresztény szolidaritás. Nagyon távol volt ez a Eh bien, je m'arrête ici. Je vous remercie beaucoup de vos propos. Merci. Nagyon szépen köszönöm az előadását. Merci bien, Pasquale. Bon, je réagis. Válaszolnék. One by one. Egyenként.
Quand on parle de pays chrétiens Amikor keresztény országokról beszélünk, et qu'on dit par exemple que l'Afrique, l'Amérique latine és azt mondjuk, hogy Afrika vagy Latin Amerika, ou certains pays d'Asie sont plus chrétiens que l'Europe. vagy Ázsia egyes országai még Európánál is keresztényebbek. Qu'est-ce que ça veut dire? Ez mit jelent? Le taux de pratique religieuse, A vallásgyakorlás, hogy mennyien gyakorolják a vallásukat. d'assistance à la messe, Az, hogy hányan vesznek részt a Szent Misén. ces pays qui ont un christianisme apparemment très vivant, Ezekben az országokban, ahol látszólag nagyon élő a keresztény vallás. quand la vague de la modernité passera sur eux, Amikor oda is beáramlik a modernitás. la vague que l'Europe a connue Az a hullám, amelyik Európán átsöpört, et dans laquelle elle se trouve. és amelyikben még most is van. La question que je pose est la suivante. A kérdés, ami fölmerül bennem, a következő. Que restera-t-il de ce christianisme sociologique? Mi marad ezekből a szociológiai keresztényekből? Je ne sais pas. Nem tudom. Parce que, Mert pour moi, la modernité est un must, comme on dit en anglais. számomban a modernitás, ez egy ilyen must, ilyen kötelező, ilyen bekövetkező dolog. C'est un passage incontournable. Kikerülhetetlen lépés. Prenez l'Amérique. Nézzük Amerikát. Il y a 15 ou 20 ans, l'Amérique était à 80% de pratiques religieuses. 15-20 évvel ezelőtt a népesség 80%-a vallásgyakorló ember volt. Vous savez à combien elle est maintenant? Tudjátok, hogy most mennyi? À 10%. 10%. Comme l'Europe. Mint Európa. Nem, mint Európában. Ah. Ça veut dire que le christianisme, ou la chrétienté, comme vous dites, Ez azt jelenti, hogy a kereszténység, c'est quoi? ez micsoda? Est-ce que c'est une question de pratique? A vallásgyakorlás kérdése? C'est une question d'âme? Lélek kérdése. Est-ce qu'un athée Egy ateista, qui vit les valeurs de l'Évangile aki az evangéliumi értékek szerint él, n'est pas plus chrétien qu'un chrétien de nom, nem keresztényebb, mint egy névleges keresztény? ou un bouddhiste, ou un hindouiste, Vagy ou un egy musulman? buddhista, vagy hinduista, vagy muzulmán? Est-ce que ce monsieur qui m'a apporté ces 20 000 livres dans et il était musulman, Az az úr, aki azt a hatalmas összeget hozta a táskájában, beaucoup plus muzulmán proche volt. de l'Évangile que beaucoup de chrétiens. Sokkal közelebb állt az evangéliumhoz, mint sok keresztény. Alors, mon analyse de l'Europe, Ez én analízisem Európával kapcsolatban. l'Europe n'est pas chrétienne, Európa nem keresztény, elle est post-chrétienne. hanem poszt-keresztény. Ça veut dire Ez azt jelenti, que l'Europe a bu et assimilé les valeurs de l'Évangile. hogy Európa fölszívta, fölitta a keresztény értékeket, Qui sont entrés dans sa culture, dans sa mentalité, dans sa législation. beépült az életébe, a mentalitásába, a törvényhozásába, Et ne voient pas bien l'importance pour eux de fréquenter l'Église. nem látják értelmét, hogy templomba járjanak. Très intéressant de comprendre c'est quoi le christianisme postmoderne ou post-chrétien. Nagyon érdekes megnézni, hogy milyen a posztkeresztény, tehát a kereszténység utáni kereszténység. Il faut dépasser les catégories sociologiques Túl kell lépni a szociológiai kategóriákon. pour voir est-ce que l'Europe n'est pas chrétienne dans son âme et dans son fond. Hogy Európa nem kereszténye a alapjaiban és lelkületében. L'Europe a été marquée par le christianisme jusqu'au trognon, si on peut dire. Európát megjellegzi a kereszténység egészen a legmélyéig.
Alors, refuser de mentionner les racines chrétiennes de l'Europe est un mensonge. Tehát, hogyha nem foglaljátok be az alkotmány előszavába a keresztény gyökereket, az hazugság. C'est un fait historique. Ez történelmi tény. Vous ne voulez pas l'inscrire dans votre constitution, vous êtes libre. Nem akarjátok beleírni az alkotmányba, rendben van, ez szabadságotokban áll. Mais vous ne pouvez pas refuser un fait historique. De történelmi tényt nem söpörhettek félre. Voilà, en bref, voilà. Röviden. Merci en tout cas. De köszönöm. Úgy látom, hogy egy izgalmas többlet bontakozik ki itt a ma estén a beszélgetésben, és akkor most következik a második hozzászóló, Michele Zanzucchi, a Città Nuova főszerkesztője Rómából. Merci beaucoup, Père. C'était un plaisir d'écouter votre conférence vraiment délicieuse. Köszönöm, Atya, nagyon élvezetes volt hallgatni az előadását, igazán jó volt. Et vrai. És igaz volt. Et vous avez raconté plusieurs petites histoires. Sok kis történetet mesélt el. Mais ces histoires étaient des rencontres. De ezek a történetek, ezek mind találkozásról szóltak. De par ma profession, je suis journaliste, je rencontre plein de gens. Ugye a hivatásom újságíró, és nagyon sok emberrel találkozom. Je voudrais vous rappeler 3 petites rencontres que j'ai eues. 3 találkozást szeretnék elmesélni. En 2003, 2003-ban à la frontière entre Jordanie et Irak, a jordán-iraki határon il y avait plein de voitures qui voulaient rentrer. nagyon sok autó várt arra, hogy belépjen az országba. Il y avait un petit soldat américain du Wisconsin, És volt egy dél-amerikai John, 18 ans, 18 éves John nevű qui a fiatalember, tiré une rafale de mitraille dans l'air. Il a tiré des balles dans l'air. aki hát a levegőbe lőtt, Parce qu'il voulait que les Arabes fassent une queue toute droite. mert azt akarta, hogy az arabok szépen sorba álljanak. C'était impossible. Lehetetlen dolog. Alors j'ai cherché à parler avec ce petit jeune. Megpróbáltam beszélni ezzel a fiatalemberrel, Alors j'ai découvert qu'il avait été envoyé en Irak parce qu'il avait été renvoyé à l'examen. és megértettem, hogy őt oda küldték Irakba azért, mert megbukott az érettségén. Il ne savait même pas où c'était l'Irak dans la carte géographique. Azt se tudta, hogy a térképen hol helyezkedik el Irak. Qu'il ne savait même pas qu'est-ce que c'était un musulman. Azt se tudta, hogy mi is az, hogy muzulmán valaki. Assez de ces guerres. On en a assez de ces guerres. Elég ebből a háborúból. On ne peut pas faire des guerres comme ça en Libye, en Syrie, en Irak. Nem lehet így háborút Ça folytatni. provoque des dégâts épouvantables. Ez a háború, ez hatalmas károkat okoz. Seconde rencontre, A második találkozás à Pozzallo, c'est un petit port au sud de la Sicile, egy kis dél-szicíliai kikötőben, où arrivent les bateaux de la Libye. ahova avec les immigrés. Líbiából érkeznek a hajók a migránsokkal. Ahmed était un garçon de 15 ans Ahmed 15 éves fiú volt, qui avait été laissé dans le bateau, à conduire le bateau, aki azért volt ott, hogy ő irányította a csónakot, par le vrai pilote qu'il est revenu en Libye. Líbiából. Le pilote du bateau est revenu en Libye. Et il a confié le... Líbiába. Ja, rábízták a Et il a laissé la... 15, a líbiai, aki egyébként a Líbiából, aki áthozta volna őket, az ott hagyta erre a 15 éves fiúra a csónak irányítását. 15 ans, donc il n'aurait pas eu beaucoup de problèmes avec la justice italienne. 15 éves fiú, ugye, aki az olasz igazságszolgáltatáshoz semmi köze nem volt. Il a été accueilli par une communauté chrétienne. Egy keresztény közösség befogadta. D'accord avec le tribunal pour ça, parce que c'était un délit qu'il avait commis. Egyetértésben ugye a törvényhozással, hiszen bűncselekményt követett el, ő volt az embercsempész így akaratlanul is. Voilà, c'était extraordinaire la qualité de l'accueil. És csodálatos volt az, ahogy fogadták. En Italie, le 80%
de réfugiés sont accueillis par des sociétés, associations, groupes chrétiens. Olaszországban az odaérkezők 80%-át keresztény közösségek, szervezetek fogadják. Et je crois que ça dit aussi l'importance des chrétiens en ce moment pour comprendre l'immigration et réussir aussi à vivre l'évangile dans cette émergence. És azt hiszem, hogy ez rámutat arra, hogy tényleg a keresztények mennyire fontos szerepet töltenek be a menekültek fogadásában. Mais ça suffit pas. De ez még nem elegendő. La loi. A Vous avez parlé de törvény. législation. Ugye törvényhozásról is beszélt. Moi, je crois que et voilà la troisième rencontre avec l'imam de Cuneo. C'est une petite ville au nord de l'Italie. És ez a harmadik találkozás egy észak-olaszországi kisváros imámjával, Muhammaddal. Dans cette ville, j'étais il y a une semaine, et il y a une forte communauté musulmane. Ebben a városban egy hete jártam, ott erős muzulmán közösség van. Mais elle a été accueillie dans de différents petits villages de la région. Ott a környék kis településein élnek. Et ce sont des gens qui font des travail que les Européens ne font plus. És olyan munkát végeznek, amit az európaiak már nem vállalnak. Donc ils ont une utilité sociale importante. Tehát fontos szociális szerepük van. Eh bien, probablement avec des lois, en faisant respecter les lois, mais aussi en cherchant à trouver un modèle pour l'accueil de ces populations en Europe. Tehát persze, hogy megfelelő törvényeket kell hozni, de az is nagyon fontos, hogy hogyan fogadjuk ezeket az embereket. Je crois qu'il faut dépasser le modèle Paris ou le modèle Londres. Hogy milyen modell szerint fogadjuk őket, és azt hiszem, hogy túl kell lépni a párizsi vagy a londoni modellen. L'accueil urbanisé. A városban. Mais il faut chercher un accueil plus diffusé dans le territoire. Tehát az előző említett két városban a városba próbálják befogadni, holott talán jobb lenne egy kicsit szétterítve befogadni őket. Jamais naîtront des terroristes dans cet accueil diffusé. A terroristák nehezen találnak lehetőséget az ilyen szétterített vagy vidéki környezetben. Voilà. Merci. Trois petites rencontres. Merci bien. Michela Zanzucchi. Certains pays d'Europe Egyes európai országok, qui ont été islamisés depuis des siècles amelyek már évszázadok óta iszlamizálódtak, et qui s'étaient pratiquement intégrés à l'Europe, és gyakorlatilag Európa részévé váltak, depuis quelques années, néhány év óta se sont radicalisés. radikalizálódtak. C'est-à-dire qu'il suffit de quelques éléments Nem országok, emberek. minoritaires Tehát tulajdonképpen elég csak ez a kisebbség, mais radicaux amely radikális, pour radicaliser un pays entier. ahhoz, hogy egy egész országot radikalizáljanak. Ce n'est pas une question de nombre. Ez nem létszám kérdése. Ceux qui font l'histoire, ce n'est pas les majorités. Sosem a többség okoz bonyodalmat, Ce sont les minorités. hanem a kisebbségek. Non seulement les minorités, mais les individus. Sőt, nem is a kisebbség, az egyén. Or, actuellement, il y a un plan de conquête de l'Europe. Azonban ma terv van a Európa meghódítására. En radicalisant des populations qui étaient tout à fait intégrées, harmonisées. Azzal, hogy a békés harmóniában élő lakosságot radikalizálják. Et là où il n'y avait pas de problème, il y a maintenant un problème. És ahol eddig nem volt probléma, ott most már van. Je suis pour la coexistence pacifique. Én a békés együttélés híve vagyok. Je suis pour le vivre ensemble, Annak a híve, hogy együtt éljünk. que nous vivons en Égypte depuis longtemps. Ahogy Egyiptomban is
hosszú ideje. Mais depuis 50 ans environ en Égypte, De mintegy 50 éve Egyiptomban le courant des frères musulmans a radicalisé la population. a muzulmán testvériség radikalizálta a népet. Mais il y a une chose que je dois vous dire, De el kell mondanom egy dolgot, c'est que l'islam est en pleine crise, hogy az iszlám válságban van. en pleine interrogation. Kérdőjelek merülnek föl. Il y a un rejet du radicalisme És kezdik elutasítani a radikalizmust. dans l'islam lui-même. Az iszlámon belül. Et les intellectuels, les écrivains, les professeurs d'université Az értelmiségek, az írók, az egyetemi tanárok sont très critiques par rapport à cet islam radical. nagyon kritikusak a radikális iszlámmal szemben. Et la jeunesse égyptienne, És az egyiptomi ifjúság, pas seulement égyptienne, mais dans tous les pays du Moyen-Orient, de nem csak egyiptomi, hanem az egész közép-keleti, est en réaction contre le religieux. elutasítják az ilyen vallásosságot. L'islam et même le christianisme. Az iszlámot is, de a kereszténységet is. Pour la première fois dans l'histoire, A történelem folyamán most először l'athéisme est en train d'avancer au galop en Égypte. Egyiptomban az ateizmus rohamban terjed. Les frères musulmans qui étaient au pouvoir avec notre ami Morsi A muzulmán testvérek, akik ugye Morsival együtt uralomra jutottak, ont été éjectés par qui? ki által utasítottak el? Par 32 millions d'Égyptiens, en majorité musulmans. 32 millió főként muzulmán egyiptomi vetette el őket, utasította el L'Égypte őket. vit actuellement une transition. Egyiptom átmeneti állapotban van. L'islam vit une transition. Az iszlám is éppen változóban van. La modernité qui s'est répandue dans le monde occidental A modernitás, amelyik elterjedt egész Nyugat-Európában, vagy nyugati világban, est en train de déstabiliser le monde musulman. az a muzulmán világot is destabilizálja. C'est un phénomène extraordinaire Rendkívüli jelenség ez, qui mérite d'être étudié. amelyik megérdemli, hogy tanulmányozzák. J'ai fait 2 séminaires sur l'athéisme en Égypte. 2 szemináriumot is tartottam az ateizmusról Egyiptomban. Un de 3 mois et l'autre de 3 semaines. Az egyik 3 hónapos szeminárium volt, a másik 3 hetes. Avec un groupe moitié musulman, moitié chrétien. Olyan csoporttal, amelynek a fele muzulmán, fele keresztény volt. Pour essayer d'analyser le phénomène. Hogy ezt a jelenséget tanulmányozzuk. C'est un phénomène extrêmement intéressant. Rendkívül érdekes jelenség. Où va l'islam? Merre megy az iszlám? Et quand je parlais de l'Europe comme étant un peu la pionnière dans la pensée humaine, És amikor Európáról beszéltem, mint az emberi gondolkozás zászlóshajója vagy úttörője, je pense que le concept de modernité n'est pas spécifiquement européen. akkor úgy gondolom, hogy a modernitás az nem specifikusan európai dolog. C'est un phénomène qui va toucher toute la planète. Ez olyan, ami az egész világegyetemet érinti. Et l'islam. Az iszlámot is érinteni fogja. Le président Sisi, président égyptien, Az egyiptomi elnök Sisi il y a quelques mois, néhány hónapja a interpellé la plus grosse institution musulmane sunnite, qui est l'Azhar, felszólította a legnagyobb szunita intézményt, en leur disant « Changez votre discours !» hogy változtassatok gondolkodásmódot. Changez vos programmes. Változtassátok meg a programotokat. N'enseignez pas à des enfants de 15 ou 16 ans
comment couper des mains et des pieds. Ne tanítsátok a 15-16 éves gyerekeknek azt, hogy hogy kell valakinek levágni a kezét vagy a lábát. Comment lapider quelqu'un. Hogyan kell megkövezni valakit. C'est dans les manuels scolaires aujourd'hui en Égypte. Mert most Egyiptomban a diákok tankönyvében ez szerepel. Scolaire de Lazare. Tehát annak a résznek a tankönyvében. Et ils sont critiqués par qui? Par des musulmans avec en pleine radio et télévision. És kik illették kritikával? Hát a muzulmánok saját maguk a tévén rádión keresztül. Je ne vais pas allonger davantage, mais je pense que la transition que vit l'islam aujourd'hui est une extrême importance et mérite d'être étudiée et analysée. Nem akarok ebben jobban elmerülni, de úgy gondolom, hogy az az átmenet, az az átalakulás, ami most keresztül megy az iszlám, az olyan dolog, ami nagyon érdekes és nagyon fontos lenne elemezni és tanulmányozni. Parce qu'il faut bien dire que l'islam est un facteur essentiel aujourd'hui Mert az iszlám ma nagyon lényeges tényező. de stabilité ou d'instabilité Tényezője a stabilitásnak vagy az instabilitásnak. et que l'Europe ne connaît pas l'islam. És Európa nem ismeri az iszlámot. Même les islamologues qui ont fait des études dans les grandes universités Még az iszlám szakértők is, akik a nagy egyetemeken tanulmányozták ezt, ont une vision de l'islam irréaliste. az is irrealista módon látja az iszlámot. Mais je ne vais pas allonger davantage. De ebben nem szeretnék belemenni. Voilà, merci beaucoup. Köszönöm szépen. Ha a reflexiójára akarnak némi reflexiót adni, akkor még egy lehetőség lenne, hogyha... Csak néztem, hogy mozog a szemöldökük, miközben hallgatják a választ, azért gondoltam, hogy egy ilyen lehetőség. Az atya, amiről beszélt, akikről beszélt, hogy nem csak egy csoport, egy kis minoritás, de egyes embereken múlik nagyon sokszor, hogy radikalizálódnak tömegek és milyen irányba. És ő maga is egy ilyen radikalizáló ember, hogy ezt kifejezi állandóan, megfogalmazza, hogy igen, ő meg akarja változtatni a világot. Ő nem csak beszélni akar és sok embert látni, hanem szeretné, hogyha ez hatna és tényleg a jó irányba változna. Hogy nem mellékes az ő számára, hogy ki hogyan hallgatja, tényleg most volt egy jó délutánom, estém, aztán megyek haza, és minden ugyanúgy megy tovább, vagy igen. L'élément le plus important ce soir, c'est Béatrice. Igen, ma este rólam beszélt. Hát még nincs vége, hát még csak 100 hány perce vagyunk itt. Hogy van még egy további meglepetés, ugye nem csak a kedves újságíró testvéreink, hanem hogy még egy harmadik reflexió is az estére elhangzik mostan. Hegyi Lászlót hadd hívjam a mikrofont. Nagy figyelemmel hallgattuk Bulád atya előadását. Fölírtam magamnak azokat a nagyon súlyos szavakat, hogy Európa beteg, kételkedik önmagában, meg kell találni a lelkét. És erről nekem is egy történet jutott eszembe. Nyáron egészen véletlenül egy időpontban voltunk Szabolcs-Atyával Rómában, ott találkoztunk. És amikor én a családommal elmentem a Lateráni bazilikába, akkor láttam, hogy ott a turisták nézik pápák képeit, szemlélik a bazilikát, mint az épített örökség egy fontos darabját. Ez a katolikus egyháznak a ugye Máteret kaput, tehát az anya és feje, az első számú templom. Ebben a templomban
egy kicsiny oldalkápolna az, amelyik templomként működik. A nagy része múzeum. Imádkozó ember csak abban a kicsi részben lehetett látni néhányat. És amikor kiléptem ebből a number one templomból, akkor azt láttam, mondom, mint egy 40 méterre, hogy két láthatóan nem helyi illetőségű fiatalember, mezitláb, kelet felé fordulva, kis szőnyegen az autóparkolóban mondja a napi 5 imájának az egyikét. Az úrangyalát mondó embereket nem nagyon láttam Rómában délben, Róma városában. Ez jutott eszembe arról, hogy Európa beteg és meg kell találni a lelkét, és hogy a kereszténység gyengülőben meg kell találnia magát. De hogy ne egy ilyen negatív hozzászólással zárjam a reflexiómat. Két jó hír. A Gulád atyának nagyon jó javaslata volt ez a átutalások, ugye az állam újraelosztó szerepe próbáljuk világszinten megtenni. Örömmel jelentem, hogy a tranzakciós adót Magyarország kormánya már bevezette néhány évvel ezelőtt. Tehát itt ez Magyarországon megvalósul. És hogyha nem, a másik jó hír pedig, hogy az Európai Alkotmányban valóban nem sikerült kereszténységet a preambulban rögzíteni, de Magyarország alaptörvénye bizony kimondja, hogy a kereszténység Magyarország történelmének, jelenjének és remények szerint jövőjének sem nélkülözhető eleme. Köszönöm szépen. Je pense en effet que la Hongrie est un modèle. Igen, úgy gondolom, hogy Magyarország példa, minta. Sans vouloir vous flatter. Nem akarok nektek most itt hízelegni. Votre chef d'État, il s'appelle Orbán. De Orbán Viktor a eu le courage d'affirmer l'indépendance de la Hongrie et de se démarquer par rapport à l'Europe. Merte jelezni a függetlenséget és az európai áramlattal való szembenállását, vagy szóval ki merte fejezni, hogy Magyarország független, más módon gondolkodik. Le grand danger de l'Europe, Európa nagy veszélye, de l'Union européenne, az Európai Unióé, est de chercher à gommer les différences et les indépendances. Az, hogy el akarja radírozni a különbségeket és a függetlenséget. Je pense que l'Union européenne est une manière élégante Úgy gondolom, hogy az Európai Unió az elegáns módja annak, de concentrer à Bruxelles hogy Brüsszelbe koncentrálják, les grandes décisions. Összpontosítsák a nagy döntéseket. Et quand on a Bruxelles, És amikor ott van Brüsszel, on tire les ficelles. akkor zsinóron lehet rángatni a Et qui est derrière Bruxelles? És ki áll Brüsszel mögött? Big Brother. A nagy testvér. Big Brother. Voilà. De hát azt is tudjuk, hogy a Big Brother is mögött is áll valaki, egy még nagyobb Big Brother, aki kapott minden hatalmat a mennyben élen, és a földön, és az alvilágban, úgyhogy az alvilágban is, vagyis, hogy akkor... Elhangzott a javaslatnál, hogy ha csak a napi nemzetközi nagy tranzakcióknak az 1/1000-ét adóként be kéne fizetni, lenne $1 milliárd naponta, és azt odaadhatnák neki, nagyon tudna mit csinálni vele, mit tenni vele. Azzal is tud tenni valamit, amit mi az egyiptomi Caritas javára el akarunk juttatni Bulád atyán keresztül. Minden alkalommal, mikor jön, nagyon komoly segítséget tudunk neki adni, hogy azt a munkát, amit otthon végez, azt tehesse. Tehát
Mind itt a teremben a végén van egy doboz, mint a felső teremben is, és ha bárki bármilyen módon hozzá akar járulni, nagy szívvel, nagy lélekkel a pénztárcájából is az ottani munkának, ezt megteheti. Holnap ugye lesz a zárt körű migrációval kapcsolatos újságíró műhely munka, és ugyanakkor holnap lesz szintén a lelki nap buládatjával, ugyanitt ebben a teremben azoknak, akik előre jelentkeztek, igen, szép számmal jöttek a jelentkezések, amik ma reggel lejártak, és úgy döntöttünk, hogy ha valaki csak úgy jön, mégis a lélek mozgatja, nem fogjuk kizárni, hanem majd a fölöttünk levő terembe beengedjük, tehát mert nagyjából itt megteltünk. Tehát ha valakinek még van így gondolata, hogy 9:30 induló, tehát már 9:45 felé érdemes jönni, lelkinapba bekapcsolódik, 2 impulzust fog adni majd az Atya, 9:30 és 11-kor, vagy 4:12-kor, és akkor 1-kor fejezzük be. Ez úgy történik, hogy teljes csendben vagyunk a csendre szánt időben. Lesz egy fél órás szünet, hogy mehessünk pisilni, vagy egyéb dolgokra, és akkor 1-kor fejeződik be. Jeleztük a Loyola Cafénak, hogy sokan lesznek, tehát hogyha valaki itt akar kávézni, vagy egyebet, akkor arra ugyan lehetősége van, vagy hozza a kis termoszát otthonról. Tehát akkor az Atya nagyon sok erőt ad neki, hogyha beszélhet, és még több erőt ad neki, vagy hasonlóan sokat, amikor látja, hogy van valami foganatja annak, amit mondott. Úgyhogy ha valaki úgy gondolja, hogy szeretne reflektálni valami komolyabbat néhány szóban, hogy tényleg ő mi fogta meg, milyen irányba indítja vagy irányítja az életét, nyugodtan írjon a párbeszédháza.hu e-mail címre, és nekem, és akkor én el fogom azt juttatni neki. Ha nem 8 óra előtt lennénk 9 perccel, akkor mondanám, hogy most is van lehetőség ilyesmire, de talán megfontoltabban, és teheti ki a reflexióját így egy e-mailben utólag. Köszönjük szépen, kedves Atya, és akkor szép jó éjszakát mindenkinek! Thank you. Köszönöm szépen, Gergely. A muzulmánokkal közös nyelven egy szép kopt áldással, rövid imádsággal befejeznénk az estét. Ah oui, c'est ça, excuse-moi. Je vais vous donner la bénédiction dans mon rite à moi, qui est le rite melkite. A melkita ritus szerinti áldást fogom adni, hiszen én szerint a ritus szerint való vagyok. Bien que je dise tous les jours la messe en copte. Bár minden nap kopt misét is tartok. Barakatur Rabbi wa rahmatuhu ta'tiyani alaykum بنعمته ومحبته للبشر كل حين الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين آمين. Merci beaucoup, spécialement aux 3 intervenants. Köszönöm szépen a hozzászólásokat és a 3 hozzászólónak. On n'a pas le temps peut-être de poursuivre les questions, mais ça ne fait rien. Most már kérdésekre nincs idő, de nem baj. Voilà. Köszönjük is, aki nem tud aludni. 9:30 kezdődik a Sziklakápolnában egy ökumenikus ima alkalom, ahol ott lesz a budapesti kopt ortodox atya is, és Bulád atyával is egy kicsit belátogatunk. Je t'avais pas vu.